Sziasztok! A mai adásban arra keresem a választ, hogy vajon a kínai Steel Dive modellje felveheti a versenyt a japán Seiko legendás búvárórájával, a Captain Willarddal szemben. Tartsatok velem, és döntsétek el ti! Nézzük először a Steel Dive-ot. Mit kapunk? Azért 41 000 forintért, amiért megvehetjük. Ez egy automata felhúzós búváróra, ami ugye a Seiko Captain Willardnak vagy SPB 151-esnek a hasonmása, és hát mivel ugye automata óráról beszélünk, ezért a szerkezete az egy Seiko, milyen meglepő, NH35-ös automata szerkezet, dátumkijelzéssel 3 óránál, és hát mint az NH35-ösről ugye ismert is, nagyon-nagyon megbízható az óra, úgyhogy ez egy fantasztikusan jó szerkezet. A lünetta betéte az ráadásul kerámia, ami nagyon-nagyon nehezen karcolódik, nagyon jól ellenáll minden külső behatásnak, és az üvege pedig nem más, mint egy zafír üveg, tükröződésmentes bevonattal a belső felén. A tok az rozsdamentes acél, és a csat és a csatzár is rozsdamentes acélból van. A lünetta egyébként 120 klikkes, egy irányba forgatható búvár lünetta, iszonyatosan nehéz szerintem tekerni, viszont szépen igazodik a 12-es jelöléshez, és ami még nagyon fontos, hogy nincsen játéka sem, tehát alapvetően rendben van. A számlap az hát olyan amilyen, igazából az indexek rakottak, és nagyon-nagyon erős lume festékkel vannak feltöltve, úgyhogy iszonyatosan világítanak a sötétben, csak úgy, mint a lünetta betéten lévő összes szám és jelölés, illetve a mutatók is nagyon erős lume festést kaptak, úgyhogy azok is nagyon szépen és sokáig világítanak a sötétben. Tám még rávernek a Seikóra is. És ugye azt meg kell jegyeznünk, hogy két színű lume festést kapunk, a lünetta betéten kék színű, belül pedig zöld színű a világító festék. Ami még fontos, hogy ez egy matt fekete számlap, igazából a dátum kijelzésnél, ami érdekes, kapunk egy keretet, ami nekem nagyon-nagyon tetszik, ugyanis a sima Seiko Willardon nem kapunk keretet a dátum köré, úgyhogy ettől talán prémiumabbnak tűnhet a Steel Dive, és hát a mutatók azok nagyon-nagyon hasonlítanak egyébként a Seikohoz, viszont sokkal kevésbé kidolgozottak. Nézzük csak meg közelebbről. Ha megnézitek, akkor a Seikónak a mutatói fantasztikusan gyönyörűen ki vannak dolgozva. A másodperc mutató az nagyon-nagyon szép, míg a Steel Dive-nál hát eléggé el van nagyolva, úgyhogy az nekem őszintén szóval nem is tetszik. Illetve a perc és óra mutatók is sokkal szebbek a Seikónál, ugye van rajtuk egy ilyen törés középen, amitől nagyon-nagyon szépen csillognak, hiszen játszik rajtuk a fény, míg a Steel Dive-nál egy lapos mutatót kapunk az óránál és a percnél is, és hát a kidolgozása a végeknek sem túl szép, hogy úgy mondjam. A rakott indexek egyébként nem rosszak, de ha összehasonlítjuk a Seikóéval, akkor látszik azért, hogy sokkal szebben vannak kidolgozva a Seikónál, illetve a lekerekítés is szerintem szebb a Seikónak. Ami érdekes egyébként, hogy nagyon jó a korona szerintem a Steel Dive-nál, ez a régi Seiko Willardnak a koronájára hajaz, és tök szépen vannak rajta megcsinálva a rovátkák, míg a Seiko SPB 151-nél csak egy sima pénzérme szélmintát kapunk a koronára, ráadásul nem is jelzett a korona, míg a Steel Dive-nál van rajta egy Steel Dive logó, ami ugyan nekem személy szerint nem tetszik, mert szerintem túl sok, de itt egy jelzett koronáról beszélünk, míg itt egy sima, standard, polírozott oldalú koronáról. A kidolgozása a toknak egyébként nagyon szép a Steel Dive-nál szerintem, tök szép ez a körkörös csiszolás. Egyébként, hogyha összehasonlítjuk a Seikóval, akkor a Seikónak egy kicsit szebb a textúrája, mint a Steel Dive-nak, de alapvetően a Steel Dive is nagyon-nagyon szép, és hát a tok oldalán látható polírozás is nagyon jó a Steel Dive-nál, nagyon szépen olyan tükörpolírt kapott, bár ugye a Zaratsu polír lehet, hogy az így nem jön át a kamerán, de egy picit tetszetősebb,
mint a Steel Dive látható polír, illetve ha már látjátok itt a korona védőt, akkor az is sokkal szebben ki van dolgozva szerintem a Seikónál, mint a Steel Dive-nál. És egyébként jobban is kezelhető, a kivágás is más alul a koronavédőn, és szerintem a Seikónál sokkal jobban lehet tekerni a koronát. Jobban kézre áll. A Steel Dive egy picit kicsinek érzem azt a bevágást alul, ahol az ujjat hozzáér a koronához. Egyébként, ha az alját nézitek, akkor ugye sokkal szebb szerintem még a Seikónak a lekerekítése, ahogy a tok hátuljához érünk, és a tok szél és a tok hátulja kapcsolódik egymáshoz. A Steel Dive-nál nagyon éles az a szél szerintem. Nem vág ugyan, de nekem nem tetszik esztétikailag. Hátulja az mind a kettőnek egy menetes hátlap, a Seikónál ugye megkapjuk a Tsunami logót, illetve a paramétereit az órának, míg a Steel Dive-nál egy lézergravírozott logónk van, illetve a paraméterei szintén az órának. Amiről még fontos beszélni szerintem, hogy a csatoknak a végén lévő csatszemek a Seikónál ugye lötyögnek. Ezt mondtam a bilárdos bemutató videómon is, amit megnézhettek, hogyha még eddig nem néztétek meg. Míg a Steel Dive-nál nagyon-nagyon szépen egyben van, és nem lötyög a csat vége. Úgyhogy ez egy nagyon érdekes dolog, hogy itt ennél a 41 000 forintos óránál meg tudták oldani, hogy ne lötyögjön, a 475 000-esnél pedig hát annyira nem sikerült nekik. A végszemnél itt látjátok, hogy a Seikónak egy apa végszeme van, viszont itt egy anya végszemről beszélünk, és ahogy itt kijön ez a végszem, itt ez így beakad. Szóval ez egy nagyon-nagyon nagy minőségi probléma szerintem ezzel az órával, hogy így akad a végszem. És ugyan meg lehet oldani, ilyen szépen fog járni, ezt már megcsináltam, hogy megmutassam nektek, de alapvetően nem így kapjátok az órát, hanem így fog viselkedni. Tehát így beakad ez a végszem. Ami igazából szerintem nagyon idegesítő. És ha már a végszemnél tartunk, akkor láthatjátok, hogy itt egy nagyon éles kitüremkedés van, ami így vágja a csuklót, úgyhogy nem jó érzés itt ez a rész itt a végszemnél. Ha vicseled, ez is egy nagy negatívuma ennek az órának. A Seikónál ilyenről nem beszélhetünk. Itt a végszem teljesen jól igazodik az óra tokjához, és nem vágja a csuklódat. A csat zár az ugye a Steel Dive-nál egy lemezből hajtogatott csatzár. Erről nem is mondanék semmit, szerintem ez a leggyengébb pontja ennek az órának. Ezt én mindenképpen cserélném valami normálisra. Látszik rajta egy Steel Dive logó, igazából nem ad hozzá a minőséghez semmit, mert hogy ez egy hajtogatott, gyenge minőségű csatzár. Míg a Seikónál szintén a csatzárnak a teteje az ugyan préselt, viszont egy mart csatzárról beszélünk, és azért ez minőségben sokkal többet ad hozzá az órához, ha megnézitek. Itt ugye kapunk búvárbővítési lehetőséget is a Seikónál, és azért az is egy extra funkció, illetve csatzárnál itt 3 mikroállítási lehetőségünk van a Steel Dive-nál, míg a Seikónál 4. A Seikónak a tokfülei fúrtak, a Steel Dive-nak nem. Tehát itt sokkal nehezebben tudjátok cserélni a csatot, hogyha mondjuk át akarjátok egy jó kis bőrre vagy szilikonszíjra cserélni, mint a Seikónál. A Seikónál csak bedugtok egy fogpiszkálót, és már kint is van. Másik érdekes dolog, a lünetta széle is más a Seikónál. A Seikónál sokkal keskenyebb, szerintem sokkal jobban néz ki, prémium hatást kelt. Így a Steel Dive-nál hát egy ilyen nagyon vastag lünetta szélet kapunk. Nekem nagyon nem jön be. És a kidolgozása is olyan kicsit olyan olcsónak tűnik, a Seikónál nagyon szép, és sokkal jobban meg lehet fogni, kevésbé csúszik, mint a Steel Dive-nak
lünettája. Úgyhogy ez is egy ilyen érdekesebb dolog. De ugye, ha még egyszer megnézzük, hogy ez egy több mint 10-szer annyiba kerülő óra, mint ez, akkor is azt mondom, hogy ez egy fantasztikus választás, ugyanis a benne lévő szerkezet csak magában körülbelül 20 000 forintba kerül, és akkor ugye még kapunk ezért a másik maradék 20-21 000 forintért kerámia betétet, zafír üveget, fantasztikus lúm áradatot, illetve acél tokot és csattot is, aminél ugye muszáj egy picit dolgoznunk rajta, de alapvetően egész normális a csat. Attól eltekintve, hogy egyébként a csat az vékonyabb, mint a Seikónál. Láthatjátok, hogy azért a Seikónál elég vastag, és sokkal szebben le van egyébként kerekítve a szem. Ha megnézitek, így is látszik, hogy sokkal jobban fut rajta végig a fény, sokkal szebb. Ez ilyen laposabb csatszemekből álló csat, ez meg egy ilyen domborúbb, sokkal prémiumabb hatást keltő. De még mindig mondom, hogy ez több mint 10-szer annyiba kerül. És igen, ez már egy luxus kategória, és igen, úgy is érzed szerintem, főleg, hogyha ezt mellé teszed. Viszont, hogyha elveszem a Seikót, akkor ez egy fantasztikusan jól kidolgozott óra, és azt ne felejtsük el, hogy automata óráról beszélünk, 41 000 forintért szerintem ez egy csúcs. Én nem is értem, hogy tudják ezt legyártani ennyi pénzért, úgyhogy mindenképpen én azt mondom, hogy ha csak szórakozásnak is, és tényleg mint a kiránduláshoz, vagy bármi máshoz fölveszed, teljesen jó, és esetleg karcos lesz, vagy bármi lesz, akkor nem egy nagy szívfájdalom, illetve hogyha első automata órát nézel, automata búvárórát keresel magadnak, szerintem akkor is egy fantasztikus választás, ugyanis tényleg ikonikus formával rendelkezik, és ezek az anyagok, amiket használnak, meg ahogy ez így ki van dolgozva, és ennyiért nézzétek meg, ez fantasztikus, tehát hogy nem tudok mit mondani erre. Ez egy nagyon nyerő kombináció. Így néz ki, és akkor felvesszük mellé még a világot is. Ti mit gondoltok? Elég meggyőző volt a Steel Dive, hogy vegyetek egyet? Vagy inkább spórolnátok 10-szer annyit a Seikóra? Írjátok meg a videó alá megjegyzésbe. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!